Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Mit kapunk a pénzünkért Farming Simulator 25-ös videó második részében. Volt egy előző rész, amiben kitárgyaltuk, hogy mik azok a dolgok, amik újdonságként érkeznek a Farming Simulator 25-höz, és akkor ugye csak nagyon gyorsan ugye lesz 3 map, abból 2 új, egy az régebbi, lesznek új állatok, lesznek új növények, lesz időjárás változás benne, és lesznek NPC-k is. Hogyha valakit érdekel, akkor ugye nézze vissza az előző videót, és akkor megtudja, hogy pontosan mikről is beszéltünk, hogy mik lesznek a játékban. És akkor most nézzük meg itt a második részben, hogy mi kerül még be a játékba Farming Simulator 25-be. És itt az első pont, ez a építkezések és városi projektek. Ugye itt már volt a 22-ben is a favágós DLC-ben olyan, hogy fel lehetett építeni dolgokat, és itt ezt tovább fogják vinni, tehát itt a termelési láncokon belül is még pluszban lesznek dolgok, amiket lehet majd csinálni, mint például. Szóval igen, és például itt lesz egy ilyen kocsiépítő, ez a favágos DLC-ben ugye ott hajót lehetett építeni, és hogyha behordtuk az anyagot, akkor időközönként kisúrant egy hajó a vízre. Hát itt pedig majd történelmi kocsit lehet építeni, ez kézműves munka, egyébként pedig itt még vannak egyéb, tehát játszótérhez lehet játékokat, műemlékeket, van itt külön játszótér projekt, tehát lesznek olyan dolgok, amihez lehet majd gyártani cuccokat, és akkor még ugye lesznek itt felépíthető épületek is, ami egyébként egy nagyon jó ötlet, mert mint itt látjuk, ugye alapból ott van az alapja az épületeknek, és akkor, hogyha odahordjuk az anyagot, akkor ugye fel lehet majd építeni ezeket, és lesz itt felújítás is, tehát például a gabonafelvonót elvileg fel lehet majd újítani, és a saját házunkat is fel tudjuk építeni, ami szerintem ugyancsak egy nagyon jó dolog, tehát oda kell hordani az anyagot, és akkor fel lehet majd építeni ezeket az épületeket. Az, hogy hány fajta, meg milyen kinézetű lesz, az majd egy másik kérdés, de ez ötletként tök jó, hogy benne van a játékban, tehát ez is újdonság lesz itt a Farming Simulator 25-ben. És akkor nézzük meg a következőt, ami nem más, mint a talajdeformálás. Szóval, ugye itt erről nagy vita volt, hogy mennyire kell a talajdeformáció a játékban, és hát a legtöbb játékos arra szavazott, hogy kell. Na most itt a játékon belül csak grafikai megoldás lesz, tehát nem fog konkrétan maga a térkép változni, viszont ennek is van nagyon sok mértéke, attól függ, hogy mitől, tehát ugye lesz szilárdsága a talajnak, és lesz viszkozitása is, tehát nem mindegy, hogy milyen talajra mikor megyünk rá, mennyire nedves az, mennyire kemény az, tehát itt írja is, ugye több tényezőtől fog függni, tehát valamilyen rendszer azért lesz, tehát nem csak az, hogy rámegyünk, és akkor akármilyen valamilyen kis talajdeformálást fogunk látni grafikailag, hanem ez azért itt valamennyire ki lesz számítva. Ugye a szántásnál ez nagyon komolyan látszik, úgyhogy itt azt írja, hogy ugye a EKE az valódi fizikai barázdákat hoz létre, és a traktorra is hatással vannak a barázdák, úgyhogy meglátjuk majd, hogy ez mennyire lesz jó. A lényeg az, hogy végül is van benne talajdeformálás, és nem mindenkinek fogja kielégíteni a vágyát, de a lényeg az, hogy raktak bele, úgyhogy igazándiból ennyi. És akkor menjünk a következő pontra, az a GPS és a okosabb követők. Szóval itt a GPS-ről van szó, és az AI-os dolgozókról, okosabb segítőkről. Ugye a GPS az mindenképpen elérhető volt eddig is, csak modként. És most már bekerült a játékba, úgyhogy ha akarjuk, akkor használhatjuk, ott van benne. És a lényeg az, hogy a segítők is picivel okosabbak lettek, ugye itt meg lehet nézni, hogy milyen beállítások vannak a segítőnek, ugye AI worker, és akkor be lehet neki állítani, hogy milyen szélesen dolgozzon, honnan kezdje,
stb. Hány sort hagyjon ki, tehát ezt frankon be lehet állítani, és van is hozzá egy kis leírás, ugye a munkaszélesség, fordulópontok száma, hol kezdi a munkát, hány vonalat hagyjon ki, stb. Remélhetőleg, hogy így akkor bármilyen földet nagyon egyszerűen meg fognak tudni nekünk csinálni, és ugye az asszisztált kormányzásnál is ugye sok mindent be lehet ugyanígy állítani, és akkor gyakorlatilag a GPS csíkokon, vonalakon végigmegyünk, és nem lesz azzal probléma, hogy hol hagytuk ki. Bár megmondom őszintén, hogy sokszor az ember csak megy az óra után egyenest, és akkor szépen, ahogy megy, úgy aratja a dolgokat, vagy megcsinálja a szántást, vagy bármit. Tehát értem én, hogy így teljes egészében föl van így, úgy, amúgy mindenhogy osztva, de sokszor az ember csak megy előre, és akkor kész, és van, aki nagyon szereti a GPS-t, van, aki meg nem annyira. Hát majd meglátjuk, hogy ez ki mennyire fogja használni, de a lényeg, hogy most már benne van, és elvileg a segítők is okosabbak lettek, meg több feladatot lehet nekik adni, meg jobban is végre fogják ezt hajtani. És akkor nézzük a következő pontot, az a kézi felszerelések és ilyen bálatcsomagoló fogyóeszközök. Erről is készült már egy videó, ugye a kézi szerszámok mostantól bepakolhatók a kis fészerünkbe, ott van a hely neki, és akkor oda lehet pakolni, vagy akár a felszerelés, vagyis hát a gépekre is föl lehet ugye pakolni, ott van neki a helye a láncfűrésznek, és akkor oda föl lehet dobni. És ugye erről volt egy videó, hogy milyen jó lenne, hogyha későbbiekben itt nem csak a láncfűrész lehetne mondjuk, hanem például kaszát, kapát, meg egyéb vödröt, kézi szerszámokat, talicskát, és kézi talajművelés lehetne. Hát meglátjuk, hogy ez majd mennyire fog kifutni. És a másik, a bálatcsomagolásnál nem tudom, hogy kinek van erre annyira igénye, de itt ez ugye egy új márkaként is bejött, ez a Running Wrap, ez ugye official márka, és akkor mostantól ugye lehet cserélgetni, van mindenféle, tehát itt a Class-tól kezdve ugye vannak ezek a csomagoló fóliák, meg mindenféle dolog, és akkor ugye ezeket lehet majd, ahogy fogynak, után tölteni a gépeken. Egyébként régen erre volt mód, és sokan használták is, hát ez is a realisztikusabb játék felé viszi el a dolgokat. Meglátjuk majd, hogy egy idő után nem lesz idegesítő, hogy na már megint kifogyott a fólia, és akkor hozni kell, hogy legyen feltöltve vele a gép. Meglátjuk majd, hogy kinek hogy fog ezt tetszeni, de most már akkor ez is így lesz a játékban, és ez is úgymond egy ilyen kis újdonság, mert ez csak modként volt elérhető. És akkor nézzük az utolsó pontot, ugye viszonylag sok gépjármű és új márkák is kerültek a játékba. Nézzük meg, gyorsan fussunk át rajtuk. Ugye majdnem minden pénteken jöttek ki infók, hogy milyen márkák meg gépek lesznek a játékban, és itt egyébként rengeteg is van, most nem akarok az összesen végigmenni, olyan szempontból, hogy egyesével végignézzük, viszont azért csak pillantást vessünk rá, ugye, mint az Iszéki, már most is van bent a játékban, de most már ugye több minden lesz bent, ugye az Oxbow-nak is, a Merlot is bent van, és akkor ugye vannak olyanok, mint például az Agrifac, az teljesen új official márka, tehát ez már mint új, ugye a Megdon is itt van bent, ugye a Megdon is, kész az volt, meg ugye ez Akko is, Anderson is eddig elérhető volt. Ezen kívül azt hiszem a Dalbo is már volt bent, Anna Burger, arra azt nem tudom pontosan, de az Iszékinek ugye itt van például ez a ültetőgépe, az teljesen új, azt hiszem Novag, talán a Novag sem volt bent, az is mintha új márka lenne. Ugye nem mindent használ állandóan az ember, és vannak olyan dolgok, ami itt van a Agrifacnak, ez is egy cukorrépa betakarító gépe, szerintem ez sem volt. Úgyhogy nem csak új gépek, hanem ugye új márkák is, ez amit is sem volt én szerintem, úgyhogy ez is valószínűleg új. A Samasz az volt, ugye az magyar márka. Szerintem ez az FH16, ez ugye a Volvo, hát Riedler Fahrzeugbau, nem tudom németül, de ez egyébként én szerintem ez Volvo, és ugye mivel a Volvo most már official márka, ugye az előző DLC óta, így ez is bent van. Itt van például a Class-nak a Serion 12-ese, ami nagyon jól néz ki,
és biztos, hogy ki lesz próbálva. Ez az Ape biztos, hogy nem volt, tehát ez is egy új márka, és hát itt az Aprilia, mint crossmotor, ugye lesz crossmotor a játékos, és ez tök jó dolog egyébként, mert ezzel tök frankon ki lehet menni, ugye volt már mindenféle kis pickupunk, meg egyéb kis járművek, de azért az Aprilia egy jó márka, nekem is Aprilia motorom van, és egyébként pedig jó, hogy lesz bent egy crossmotor, amivel lehet majd mászkálni. És akkor szerintem ez a Sennabogen sem volt bent, ez is egy újfajta dolog. Az International is azt hiszem új, tehát nem volt bent, mint kamionmárka, úgyhogy szépen vannak itt van a Internationalnek, ugye van egy ilyen kis pickupja, vagy egy ilyen kis truckja, ez is egyébként tök jó, hogy van ilyen bent, mert eddig ezek nem annyira voltak bent. Ez a Elmers Manufacturing sem ismerős nekem annyira. Itt a 715-ös Quattrak, ami nagyon jó, azt nagyon szeretjük, és gyakorlatilag a lista végére értünk, tehát vannak bent új gépek, és vannak bent új márkák is, úgyhogy ezek is újdonságok mind a játékban. És igazándiból a végére értünk a listának, az előző videó és ez együtt szerintem átfedi az összes olyan újdonságot, ami bekerült a játékba. Úgyhogy nézzétek meg őket, döntsétek el, hogy érdekel a játék, vagy sem ilyen szempontból, hogy érdemes-e kiadni érte ennyi pénzt. Ugye ez a címe a két videónak, ugye mit kapunk a pénzünkért. Hát igazság szerint ezt kapjuk a pénzünkért, úgyhogy el lehet dönteni, vagy kivárjuk azt az 1-2 évet, amíg ugye az Epic Games-en ingyenes lesz a játék, vagy esetleg lesz leértékelés. Én szerintem mindenképpen megint előrébb léptek, megint csomó újdonság van a játékban, úgyhogy szerintem érdemes lesz továbbra is játszani a játékkal. Úgyhogy írjátok le kommentbe a véleményeteket a videókról, hogy szerintetek érdemes vagy sem, vagy mi hiányzik még, vagy örültök-e az újdonságoknak, vagy kevés, vagy sok nem hiszem. A lényeg az, hogy eddig tartott ez a videó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, nem sokára találkozunk Farming Simulator 25 élőben Twitch-en, kedden, november 12-én indulnak a Farming Simulator 25-ös streamek, várok mindenkit szeretettel, az előfizetőket az előfizetői szerveren, a nézőket meg amúgy is, úgyhogy gyertek, legyünk sokan, és legközelebb találkozunk. Én Karesz voltam, addig is szevasztok!